Van a kapcsolat, azért azt gondolom, hogy ez sem semmi, hogy a Géza hívó szavára, az első szavára eljöttél. Szóval az van, hogy ő, a Géza, régen évek óta csinálja ezt a dolgot, és egyszer azt mondták, hogy menjek oda valahová egy tornaterembe. Oda mentem, olyan 30 körüli fiatal hölgyek csinálták, és közben ment az én dalom. Hát mondom, ez az én világom, hát ezért csináltam az egész nagy lemezt. Up, B. Catch. Stop. Stretch. 1, 2, 3. Twist. The same left. Mozog, csinálj úgy, mintha élnél. Up. Bájikkal kell, édes ördög legyél.